ütprepperek. Ebben a videóban a Nextorch TA30C taktikai lámpáját szeretném nektek bemutatni, ami a Revot Awards díjat is elhozta, úgyhogy gyertek, nézzük meg, hozzá lesz még egy kis tartozékom, ezt is fölpróbáljuk, hogy áll neki. Gyertek, nézzük meg közelebbről. Mindenek előtt szeretném megköszönni a Nextorchnak, hogy küldött egy ilyen kis tapaszt. Ez ilyen kis tépőzáras kis tapasz, ruhára lehet fölrakni. Köszönöm szépen, nagyon ötletes volt, hogy ezt küldtétek nekem. És mielőtt megmutatnám a TA30C-t, előtte, ugye ezt már korábban megmutattam, a TA30C Maxot, ugye ez a Max, és hát ez is nagyon meggyőző volt. Ez viszont egy lényegesen kisebb változata a TA30C Maxnak. Mind lumenben, tudásban azért viszont nem mondanám, hiszen egy rendkívül jó konstrukcióról beszélhetünk. Ugye itt mindjárt az elején láthatjuk, hogy 18650-es cella van mellékelve hozzá. Ugye egy gombos technológiával ellátott funkciógombot kapott, amin a töltöttség visszajelzés, illetve többféle funkciót lehet elérni. Ugye egy titánium koronát kapott ide, egy ilyen törőkoronát, amiben nanokerámiás kis hegyek vannak elrejtve, hogy könnyebben törje az üveget. Ugye 1600 lumenes maga az eszközünk, ami 22952 kandellával képes világítani. A gyenge fokozat az 20 lumenes, ami 144 kandella. Ugye a 20 lumen az 24 méterre elég, viszont már az 1600 lumen az viszont 303 méterre elegendő. IPX8-as védelemmel látták el, ami 2 méter leesést és 2 méterig vízállóságot ad a lámpának. Na de nézzük meg, hogy mi van a csomagban. Mindjárt látjuk is itt magát az eszköz külön becsomagolva. Ugye a szokásos módon fel van tüntetve, hogy az akkumulátor mögül el kell távolítani a szigetelőgyűrűt. Tehát így néz ki maga a kis lámpánk. Hűtőkorona. És hát a töltöttség visszajelzés ugye most nem is működik, hiszen nem vettük még le róla a gyűrűt. Távolítsuk el a gyűrűt. Na, nem is kell eltávolítani, mert le is esett. Itt ez a kis gyűrű. Kapunk mindenféle kis kiegészítőket egy ilyen kis zacskóba. Nézzük meg, hogy mik is ezek. Először is kapunk egy ilyen hordszíjat. Szerintem nagyon jó pofa, jó minőségű, szépen bele van ímezve a Nextorch felirat. Ugye ezt föl tudjuk venni csuklóra, és csuklóra rá is tudjuk húzni. Így nem hagyjuk el a lámpát, tudjuk hordani. Kapunk egy USB-C töltőkábelt. Az egyik oldala A, a másik oldala C. Kapunk egy user manuált, azt most nem is vesszük ki, ugye a TA30C, illetve 2 darab kis tömítő gyűrűt, mert ez időnként ugye előregszik, és ha már előregszik, akkor lehet cserélni. Egyébként javasolt szilikonzsírral bekenni, és akkor hosszú élettartalmú.
És nézzük meg még mit kapunk hozzá. Ez ugye nem más, mint egy elemtartó, egy CR 123-as elem tartója. Ugye annál ugyan hosszabb, de ebbe 2 darab CR 123-as elemet kell belerakni. Ugye így szépen beletöltünk egyet, beletöltünk még egyet, és így az elemeket be tudjuk rakni a lámpába, minthogyha egy 18650-es akkumulátor lenne. De nézzük meg, hogy milyen akkumulátort adnak hozzá. Egy 2600 mAh-órás 3,6 voltos lítium akkumulátorcellát kapunk, ami direktbe USB-C-n keresztül tölthető. Maga az eszközház egy vastag alumínium. Ezt a fajta alumíniumot egyébként a repülőgépeknél használják, tehát nagyon erős, trapabíró anyagról beszélünk. Nem véletlenül a Nextorch egyébként a rendvédelmi szerveknek gyárt kifejezetten lámpákat, katasztrófavédelem, rendvédelmi szervek. Amerikában egyébként nagyon elterjedt rendőrök többnyire ilyen Nextorch lámpákat használnak. Ott láthatjuk a parabola tükör alján a mi kis ledünket. De nézzük meg ezt az oldalát. Ugye itt van nekünk egy töltöttség visszajelzés. Ugye, hogyha ki van kapcsolva a készülékünk, akkor is egy megnyomással maximális fényerővel világít. Ha ezt a gyűrűt, ami itt van, elfordítjuk egy fokozatot, akkor a legkisebb fényerővel 20 lumennel világít. Ha még egyel, akkor a középső fokozat, és ha még egyel, akkor a harmadik fokozat, ez a 1600 lumen. Ha pedig még egyet fordítunk, akkor pedig rögzített stroboszkóp funkcióval világít. Amikor mi bekapcsoljuk az eszközt, vagy kikapcsoljuk, akkor lehet látni, hogy világít. Ugye látjuk, hogy 3 darab kék villogás van. Ez azt jelenti, hogy majdnem, hogy telített, teljesen föl van töltve. Ha pirosan villog, akkor már a felénél kevesebb az energia benne, ha pedig folyamatosan pirosan világít, akkor pedig már illő rárakni töltőre. Na hát, ha megnézitek, azért egy pici eszközről van szó, tehát tényleg nem egy nagy lámpa, viszont rendkívül jól teljesít. Nézzük meg, hogy működik ezekkel az elemekkel. Próbáljuk ki. Ugye pont az a méret, tehát igazából szépen belerakjuk. Ő valószínűleg érzékeli, hogy sokkal nagyobb feszültség van benne, de ugyanúgy tökéletesen működik. Na hát, ezt is leteszteltük, hogy működik ezzel is tökéletesen. Na nézzük meg azt is, hogy milyen kis tartozékot küldtek hozzá még. Ez igazából egy taktikai új gyűrű. És milyen szép színű. Nem fekete, mint ahogy a képeken látjuk, hanem egy ilyen narancssárga színt küldtek, ami szerintem nagyon jól fog állni neki. És igazából ezzel szinte már mondhatni nem is annyira taktikai lámpa lesz, hanem inkább hát ilyen katasztrófavédelemnél tudnám elképzelni, vagy turista ilyen túralámpának, hiszen ezzel a színnel azért nem szoktak rejtőzködni. Viszont ha elhagyjuk a lámpát, akkor ezt a színt könnyedén meg lehet találni. Úgyhogy én szerintem egész jól áll neki. Hát van fényerő, azt kell mondjam, tehát 1600 lumen, de nagyon magas kandella számmal van, tehát egész messzire világít. Ugye több mint 300 méterig. Úgyhogy itt is érzem, hogy süti a kezemet, tehát meleg.
Na, nézzük meg, hogy teljesít akció közben. Adott egy ablak, amin be kell jutnunk. Igaz, hogy el sokat kéne fogyni, de most ez van. És most nézzük meg, hogy mit csinál az ablak, hogyha rácsapunk a ütőkoronával. Hát itt vagyunk az erdőbe, baromira ránk sötétedett, és most valóban ki tudjuk próbálni ennek a Nextwatch-nak a fényerejét, de mielőtt erre rátérnék, még egy fontos funkciót szeretnék rajta bemutatni. Mégpedig ez a funkció nem más, mint az, hogy ez a kis gomb, ami rajta van, nem csak egyszerűen visszajelzi a töltöttséget, hanem bármilyen fokozatban lenne a lámpánk, ha ezt a gombot megnyomjuk, akkor turbófokozatra kapcsol. Ha pedig erősebben nyomjuk meg, akkor pedig bekapcsolja a stroboszkópot. Ez bármilyen pozícióban, még kikapcsolt állapotban is működik. Tehát teljes fény és stroboszkóp. Kellően sötét van. Nézzük meg, hogy mit tud a lámpánk 20 lumenen 50 órán keresztül. Hát kérlek szépen, ezt a fényt tudja 20 lumenen 50 órán keresztül. Azért ez igazán EDC teljesítmény, tehát azért ez már egy jó kis fényerő. Tehát ez az 1-es fokozat, ez 50 óra. A 2-es fokozat azért már ennél jóval combosabb. A 2-es fokozat 800 lumen, és ezen a 800 lumenen tud világítani a lámpánk 4,5 órán keresztül. És akkor nézzük meg a 1600 lument. 1600 lumen, ez 2,5 órán keresztül tudja ezt az 1600 lumen biztosítani a lámpánk. Azért ez már egy ilyen pici lámpától szerintem elég komoly teljesítmény. Tehát ha megnézzük, azért itt van kandella. És most nézzük meg, hogy a tóra hogy látunk rá. Van valami, ami motoszkál. Úgyhogy ez csak a 20 lumen. Nézzük nagyobb fényerővel. És már egészen el lehet látni a távolabbi nádasig. Hogyha bekapcsoljuk a legnagyobb fokozatot, akkor viszont csodálatosan még szinte a túlpartra is ellátni. Nos srácok, mint láthattátok, azért ez a pici lámpa tud. Tehát ő nem csak egy rendkívül jó fényerővel rendelkező lámpa, hanem rengeteg innováció van benne. Ez a hátsó taktikai gomb, hogy bármikor, bármelyik pillanatban 2 funkciót egy gombnyomással elő tudsz hozni. Ez a gyűrűs megoldás szerintem rendkívül praktikus. Akkor itt van ugye ez az ütőkorona az elején, nagyon jó fényerő, nagyon jó üzemidő. Én szerintem ez egy szuper EDC taktikai kereső lámpa, hiszen 300 méter az azért 300 méter, tehát szerintem az elég jó távolság. Nem mellesleg pedig kicsi. Illetve még hozzátenném, ugye ezt már korábban is elmondtam, hogy nem csak akkumulátorral, hanem ellenmel is működtethető. Tehát szerintem ez egy rendkívül jó túralámpa, keresőlámpa, EDC lámpa. Ha tetszett a videó, akkor kérlek, hogy támogass egy lájkkal. Ha tetszik a lámpa, akkor keres rá a neten, hogy mennyibe kerül, beraktam a linket a videó leírásába. Ha nagyon tetszett a videó, akkor mindenképpen nyomd meg a linket, ezáltal a gyártó is látja, hogy a videó linke alapján mennek a nézelődők. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, erőt, reménységet kívánok mindenkinek, sziasztok!